Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. A Vörös Marti Társaság és a Doni Bajtárs és Kegyeleti Szövetség kiadásában megjelent a Don Kanyar kápolna története képeken, dokumentumokban és levelekben. Bobori Zoltán tollából, vendégem pedig a szerző Bobori Zoltán. Tisztelettel köszöntelek. Köszönöm szépen a meghívást. Ez egy nagyívű történet és hiánypótló, és azt gondolom, hogy dokumentálni kellett, hogy mi minden történt azóta, hogy Serfőző Simon 1988-ban megírta azt a gyönyörűséges verset Feledésből az emlékmű címmel, ami azt hiszem, hogy azóta is, mikor elhangzik, akkor beleborzongunk. Ez a te versed igazából, hiszen te mondtad el nyilvánosan első ízben, és Serfőző Simonnak azóta is nem győzzük megköszönni, hiszen ezzel valamelyest kinyitotta a szemünket. Tudnunk kell az Uribe áttörésről, hogy 1943. január vége 22-e, 23-e és az azt követő események, az Uribe áttörés és minden más meghatározta a II. Magyar Hadsereg sorsát. Nemzeti sorstragédiánk, nyugodtan mondhatjuk, és nagyon-nagyon kevesen gondolták, hogy még a rendszerváltás előtt lesz arra készség, képesség és erő, hogy a Doni kápolna végül is megvalósulhasson, illetve méltó emléket állíthassunk a hősöknek. Hát kezdjük azzal, hiszen ennek te vagy az atya a Mészekhegynek mindenféle értelemben, és ennek egy hosszú útja volt. Amikor meghallgattad a Serfőző Simon csodálatos versét, mi volt az első gondolatod? Hiszen ez volt nyilván valamelyest az inspiráció. Igen, az sokszor elmondtam már talán itt is, de hát muszáj ismételni magam, hogy amikor ennek a bizonyos irodalmi esnek, ahol Serfőző elmondta ezt a verset, vége volt, én mentem a főtéren a Barátok temploma előtt, és megszólalt fölöttem a nagy harang. És abban a pillanatban beugrott nekem, hogy oda el kell zarándokolni. Na most elmentünk, a két zarándok vonattal, két csoporttal elmentünk a Don Kanyarba. Jó, a de előtt, bocsáss meg, hogy közbevágok, de kiket kerestél meg ez ügyben először? Hiszen ez egy fontos. Már a kápolna építés ügyben? Nem, először. Tehát először a zarándok útról igen. Beszéljünk. Hát először is természetesen az itthoni városi és pártvezetőket kerestem meg, hogy mit szólnának hozzá. De a legfontosabb az volt, hogy az akkori, tehát abban az időben két szovjet nagykövet volt, az Aboimov és a Stukalin, és én elsősorban őhozzájuk fűztem nagy reményt, tekintettel arra, hogy a legnagyobb közjogi méltóság itt az országban a két szovjet nagykövet volt, és talán még azt is megelőzően a Magyar-Szovjet Baráti Társasághoz mentem, ahol úgy gondoltam, hogy ezt az ötletet és ezt a tervet örömmel fogják fogadni, hát Magyar-Szovjet Baráti Társaság. Hát az ember azt képzelné, hogy értő fülekre talál azzal, hogy ezt a magyar-szovjet barátságot, aminek azért megvolt részünkre, vagy számunkra az árnyoldalát, ez világos dolog, megszálló csapatok voltak az országban, de hogy ezt azért mégiscsak megértéssel fogják fogadni, hát nem fogadták megértéssel. Én nagyon meglepődtem annon, hogy az első próbálkozásaimat milyen mi követte, és milyen visszhangot váltott ki. Ott nekem azt mondták, hogy ti nem tudjátok, majdnem szó szerint tudom idézni, te nem tudjátok, hova mentek. Ott egy hódító magyar, megszálló magyar hadsereg volt, szemben álló fegyverre, kéz a kézben, vagy a kézben szemben, fegyverrel szemben álló magyar és szovjet katonák, és hát ezt nyilván nem felejtik el, hogy a második magyar hadsereg, ott megszálló sereg volt az adat területen. Na, ezzel ijeszgettek engem. De nem adtad fel. Hát a szó sem róla, és különösen nem az elején, még a végén sem. Na, a lényeg az, hogy aztán, még egyszer mondom, beszéltem a nagykövetekkel,
Hazafias Népfront főtitkárával, sőt a Hont Gyulával is mindenütt tulajdonképpen elutasítás, vagy legalábbis egy üres ígérgetés, hogy majd meglátjuk, mit tehetünk. Egyedül a Posgai volt, aki az ügy mellé állt, és sokat segített nekem. Ennek ellenére létrejött az utad egyedül, a Voronyezsi út először. Milyen tapasztalataidat oszd meg velünk, légy szíves, mit tapasztaltál? Ma, vagy mostanában sokat gondolkodom ezen, pláne, hogy a könyvemet megírtam, ezt is, meg a másikat is, hogy tudtam én ezt végigcsinálni. Tudod? Tehát ma már ez elképzelhetetlen számomra, szinte érthetetlen, hogy ezt hogy sikerült megoldani. Egyszer a serfőző Simonnak írt nyílt levelemet felolvastam a vasárnapi újságban, Kossuth Rádióban, és utána többek között a Püski Sándor, Püski Sanyi bácsi hívott föl, hogy ő kiadná a tervezett vers összeállítást, és Voronyesben tanuló magyar diáklányok, hogy ők ott élnek, közel a Donkanyarhoz, és nem tudnak róla semmit a második magyar hadsereg sorsáról, meg erről az egész tragédiáról. És akkor az jutott eszembe, hogy meghívatom magam Voronyesbe. Ez hozzátartozik, hogy Voronyes még néhány évvel korábban is egy zárt katonai város volt, csak útlevéllel lehetett még a szovjet állampolgároknak is bemenni Voronyesbe. És hát óriási meglepetésemre az egyik kislány írt nekem, illetve írt egy kérvényt, és mint az édesapja, hogy menjek ki, vagy engedjenek ki Voronyesbe. Így is történt. Hát így is történt, igen. Sokan csodálkoztak rajta, hogy nem néztek jobban utána a dolgoknak. Na, lényeg az, hogy ezek a lányok ott fantasztikus módon fogadtak engem, kitűnővel, mint tolmácsok, kitűzővel körbevittek mindenhova, pártbizottságra, a tanácshoz, a veteránszövetségbe, az ottani újságokhoz, hadisírgondozókkal találkoztam ott, kint, szóval fantasztikus volt, és hát óriási nagy kérdés fogalmazódhatott meg az ott élőkben, és hát a voronyezsi városvezetők, hogy ki lehet ez az űrge, akit tolmács lányok, egyetemista lányok hoznak ide nekünk, hát és ki lehet ez? Hát csodálatosan fogadtak, tudod. A tapasztalataid megerősítést jelentettek? Ahhoz, hiszen a következő lépcső az volt, hogy tekintve, hogy itthon Magyarországon továbbra sem foglalkoztak kellő mélységgel ezzel az ügyjel, ez csupa nagybetűs ez az ügy nálam, tehát levelet írtál Mihály Gorbacsovnak. Ami, valljuk meg, hogy egy nagyon fontos lépcső, nekem volt alkalmam kezemben tartani a levél másolatát, ahogy megfogalmaztad, hogy miért is gondolod azt, hogy itt az ideje. Hát igen. Hát még egyszer mondom neked, számomra is lassan hihetetlen a dolog. Hát el nem tudtuk képzelni, hogy a Gorbacsov erre reagálni fog, és végül is az történt, hogy a Nyers Rezső és a Grósz Károly kint volt a Gorbacsovnál, és amikor a tárgyalás befejeződött, akkor állítólag, hát ahogy elmesélték, azt mondta a Gorbacsov, hogy hát elvtársaik, jöhetnek a magyar zarándokok. Aztán ennek a híre eljutott a Bíró Gyulához, a Bíró Gyulától ide Fehérvárra, és akkor még mindig nem volt ennek vége, mert én visszautasítottam azt az ajánlatot, hogy majd most a Magyar Szovjet Baráti Társaság átveszi ennek az egésznek a szervezését, alá is írtunk ott közösen egy nyilatkozatot, hogy támogatnak, sőt, hát itt még komoly felajánlások is voltak, amit én nem fogadtam el. Hát ettől kezdve aztán természetesen egyáltalán nem támogatták az ügyet. Én borzasztóan majdnem belehaltam, amikor a Magyar Televízióban, a Déri János műsorában nyilatkozott a Bíró Gyula, hogy hát most már elérkeztünk a két nép igazi megbékélésének az idejéhez, és hát most itt valóban
valóban egy békevonatot kell indítani, amit én addig mondtam, és amit elutasítottam szó szerint. Érdekes személyiség volt Bíró Gyula Annyi Szent. Hát én csak azt mondom, hogy én akkor majdnem meghaltam, majdnem belehaltam ebbe a hazugságba, tudod, ott az televízió nyilvánosság előtt. Igen, hallottak ők egy ilyen alulról jövő kezdeményezésről, de most majd mi. És ugyanis a Déri János felvetette, hogy hát itt van egy alulról jövő kezdeményezés, most már évek óta, hát akkor ez mégis hogy van. Aztán 1991-et írtuk, jövőre lesz 30 esztendeje, eltelt egy emberöltő, és hát elindult ez a zarándok út. Ott voltak az egykori katonák, tehát Doni bajtársak, szülők, család, mindenki. Milyen tapasztalatokkal gazdagodtatok? Milyen lehet egy ilyen út, az első út? Most beleborzongtam még ebbe, hogy visszagondoltam rá a kérdésed közben, beleborzongtam, mert hát ezt nyilvánvalóan mindenki el tudja képzelni, hogy 1991-ben olyan egykori, második magyar hadsereg egykori tagjai, akik ott harcoltak, megtalálják a lövészárkot, amelyikben harcoltak, és amelyikben ott pusztultak a bajtársaik, vagy az özvegyasszony, aki megtaláltuk azt a területet, ami annak idején aláaknázott terület volt, és a férje tüzér volt, és rossz paramétereket kapott meg, és saját embereit kezdte előni, amikor ezt megtudta, akkor ráment az aknamezőre szándékosan, tehát öngyilkos lett, és ehhez hasonló. Ezek fantasztikus történetek. Fantasztikus. Tehát az Urivi templom, az Urivi dombon lévő templom üres falai álltak már akkor, azóta azt hiszem, hogy renoválták, és ezt hadi kórháznak, katonakórháznak használták a második magyar hadsereg, és hát volt egy olyan zarándoktársam, akit ott ápoltak, mert átlőtték az arcát. Az egyik oldalon bement a golyó, másik oldalon kijött. És ehhez hasonló történetek, hát ezt csak el lehet képzelni. Csoda pillanatokat éltetek meg. Amikor hazajöttél, nyilván akkor már előtte is megfogalmazódott benned a gondolat, hogy ennek hogy tovább kell lépni. Ehhez pedig kellett egy alapítvány, ami a Doni Bajtárs és Kegyeleti Szövetség elődje volt. Ez volt a következő. Hát a tapasztalat, hát először is ki akartunk vinni egy kopjafát, amit az Urivi templom dombra szerettem volna fölállítani. Poklosi Péter faragta ezt a gyönyörű kopjafát, és egymást érték a beleegyezés és a tagadás, tehát da és nyet, hogy vihetjük, nem vihetjük, mehetünk, nem mehetünk. És a legeslegutolsó pillanatban jött aztán a végső döntés, hogy nyet, tehát a kopjafát nem vihettük ki. És én ott rá is jöttem egyébként arra, hogy nem ott kell nekünk egy kegyeleti helyet létrehozni 2400 kilométer, hanem itthon. És akkor kezdtem el... A Mészekhegy. Igen. Az is egy hosszú történet, hát, viszont igen. Jussunk el az alapkőletételig, mert az akkor már bizonyossá vált, hogy nagyon sokan melléd állnak. Nem az avatásra gondolok, mert akkor már az egész ország melletted volt. De hát az alapkő letételnél én nézegettem az arcokat, és hát Takács Nándor püspök atya jut eszembe, aki az első pillanatok kezdve veled volt, ha úgy tetszik. Igen. És az már nagyon nagy megerősítés. Hát és Gyurica tábornok nem különben. Igen, vagy Kéri Kálmán. Vagy Kéri Kálmán vezérezredes, ugye, igen. Aki megjárta a frontot. Igen, és hát Kéri Kálmán előtt én olyan hatalmasra nőttem, tudod ezzel, hogy azt nagyon nehéz szavakba önteni, hogy egymás mellett ültünk a alapkő letétel után a fogadáson, és hát felejthetetlen emlék az, ahogy velem beszélt, aztán a családjától kaptam egy nagyon szép könyvet. No, hát az alapkő letétel az már maga volt a mennybe menetel kezdete. Fantasztikus élmény volt. Ott, amikor az egész ország szurkolt már azért, hogy ez a kápolna fölépüljön, és az egész ország boldog volt, hogy lesz egy ilyen, akkor megtörténhetett ez, hogy az a... Nagyon fontos volt, hogy
a területnek a tulajdonosa, azt hiszem Erdélyt volt akkor a terület tulajdonosa, ingyen a rendelkezésünkre bocsátották a területet. Nagyon hálás vagyok az akkori vezetőknek, akik ezt megtették. És hát ami nagyon fontos volt ebben az ügyben, az az, hogy a legjobb időben kezdtük el építeni a kápolnát, mert ott a rendszerváltozás utáni őrületben, hogy cégek szűntek meg, vállalatok mentek tönkre, vállalkozások mentek tönkre. Volt az embernek az volt az érzés, hogy szabadulnak mindentől, és hogyha meg kell szabadulni azok bizonyos dolgoktól, meg mindentől, akkor az jó célra fordítassék. Úgyhogy hát hihetetlen kedvezményekkel vállalták az építők, akik ebben részt vettek, és hát volt olyan, aki például ezt a kátránypalát, tehát a kápolna befedését, azt referenciaként ingyen csinálta meg nekünk. Az a nagy bánatom, hogy a legutolsó időkben a rendelkezésre álló dokumentumoknak egy jelentős része, nagyon értékes dokumentumok jelentős része Szőrényszálán eltűnt, amikor én ezt leadtam, és így néhány nevet már nem tudok megemlíteni. Azt szeretném kérni, hogyha valaki, aki részt vett ebben és segített engem, és esetleg a neve nem szerepel mondjuk ebben a könyvben, vagy a híradásokban, vagy a kápolna oldalán lévő táblán, akkor tegye meg nekem, hogy megkeres engem, hogy megköszönhessem, és nyilvánosságra tudjam hozni. Ugye az első pillanattól kezdve nyilvánvaló lett, hogy ez nem Pákozd városáé, nem Székesfehérváré, nem az alapítványi önmagában, hanem bizony ez az egész országi. Hát igen. Hiszen ne feledjük, az avatás az egy csoda volt mindenki számára, hiszen végeláthatatlan autósorok, idősek, fiatalok, kicsik, nagyok, mindenki ott volt, fél Magyarország. Erre gondoltál? És ráadásul, ha felidézzük a képet, ugye ott állt Göncz Árpád, Poklosi Pétert ugye említettük, Gyurica Béla, Takács Püspök úr, mindenki igen. Ott volt. Hát nézd, a honvédséggel közösen számítottuk ki, hogy mennyi ember volt ott a Mészekhegyen és a környéken. 5000 ember. Hát ebben a könyvben jól látható az a hatalmas tömeg, amiről készültek a képek. 5000 ember. Nem, nehéz leírni, hogy milyen fantasztikus élmény volt nekem. Aztán hát utána még azért voltak nehézségeink, mert például a kápolnát később tudtuk csak befedni, tehát befejezni ezzel a kátránypalával. Például a harangot is úgy ajánlotta föl egy vállalkozó, tehát megkaptuk a kápolna harangját, amit azóta is nagyon-nagyon szívesen húznak meg az emberek, meg minden rendezvényen messzire száll a kápolna harangja. Azt gondoltad, hogy ez nemzeti zarándokhely lesz? Hiszen az lett belőle. Én az első pillanattól kezdve biztos voltam, abban a pillanatban, amikor közhírré tettük, hogy az alapítványt létrehoztuk, és hogy elkezdünk gyűjteni, én abban a pillanatban ebben biztos voltam, olyan csodálatos visszhangja volt, és hát sokszor elmondtam már, hogy a nagyon, nagyon nagy, komoly támogatónk nem volt. Azt lehet mondani, talán leginkább a legjelentősebb, hát egyrészt a városnak az 500.000 forintja, ami 200.000 forintnak indult, de hála Isten a Kovács Náci bácsi fölállt, és azt mondta, hogy ez szégyen teljes, hogyha 200.000 forinttal támogatunk egy ilyen ügyet, és így lett aztán 500, vagy Takács Nándor a magánvagyonából ajánlott fel 200.000 forintot, ami jelentős volt például
a Makovec Imre alapítványa adott egy jelentős összeget, a többi az pedig ki lehetett számítani, hogy idős, nyugdíjas emberek kis maradék pénzéből, amikor 30 forintot küldtek el az alapítványnak, a képeslap, amivel megköszöntem postaköltsége többe került, vagy 170 forintot. Hát világos volt, hogy a kis nyugdíjából a néni kiszámította, hogy mennyi marad még akkor tejre, meg kenyérre, hogyha ő százszer. Borzongató történet, annyi szent, viszont nemzeti zarándokhely lett, és ez neked köszönhető. Aztán tovább léptünk, hiszen tovább léptünk, mert hogy a Vörösmarty Színházban azt hiszem, hogy nem fogjuk elfelejteni azt az estet, amikor Bollói Rudolf requiemjét bemutatta. És ugye ott volt Szűrös Mátyás, Posga Imre, Püski Sándor, Csóri Sándor, Csurka István, Bella István még köztünk volt, Serfőző Simon természetesen, te magad is, és ugye mi készítettünk akkor ott egy beszélgetés sorozatot, amelyet majd a közeljövőben természetesen ismét levetítünk. Méghozzá azért, mert ott mindenki megerősödött azzal a műsorral, a Requiemmel, és mindenki hitettett amellett, hogy igenis emlékezni muszáj. Tehát nem a múltban révedezés, ha visszaemlékezünk az úri hősökre. Az egész történetnek és az én életemnek is az egyik legszebb felemelő pillanata volt az az este, vagy eseménye volt az este. Hát tudod, felejthetetlen volt. És azt éreztük, hogy az egész nemzet itt van most ebben a színházban, itt áll körülöttünk, és hallgatja ezt azóta is egyedüli zeneművet. Nagyon örültem annak, hogy ifjú Major Istvánék 2 évvel ezelőtt felújították, és meghallgathattuk a Bazilikában még egyszer. A Duni Bajtársi Szövetség működik, Bajtársi és Kegyeleti Szövetség működik, de már nem a te elnökleteddel, hiszen átadtad a stafétabotot. Igen, kétségem nem volt, mert Berdó Gábort, aki tudjuk nagyon jó, hogy egy nagyon lelkes, nyugalmazott katonatiszt, ő vette át. Némi kis bizonytalankodás és gondolkodás után, és én nagyon örülök, hogy a Gábor ezt vállalta, mert nagyszerűen működik a Duni Bajtársi és Kegyeleti Szövetség. És ha van ember, aki nem felejtette el ezt az egész történetet, az a Berdó Gábor. És mert hát vannak, akik ezzel elfelejtették. És hát te sem felejtetted el, hiszen Tóth Adrián kiváló munkája mellett, aki a grafikai megoldásokat mondhatja magáénak, egy fantasztikus könyv született, illetve egy kiadvány. Mikor lesz a bemutatója, a hivatalos bemutatója, hiszen ezt most mi megelőztük? Igen, csütörtökön, tehát ezen a héten csütörtökön, ami 11-e lesz a bemutató, most 11-e van? Igen, akkor 14-e. Igen, lesz a bemutatója, és hát nagy izgatottsággal várom. Az ország minden tájáról jelezték már régi ismerősök, hogy eljönnének, hát majd meglátjuk. Nézd, ez a könyv lehetett volna egy kicsit vaskosabb is, de akkor, mert hogy hát volt, aki másként nevezte, tehát lehetett volna egy inkább könyvszerű, de akkor a dokumentumok nem, ez így tökéletes. Nehezen lettek volna olvasható. Nos, hát én köszönöm szépen minden Székesfehérvár, és általában minden magyar ember nevében, aki egy kicsit is figyel a II. Világháború történéseire. És kedves nézőink, tehát kérem, ne feledjék, csütörtökön a Vörösmarty Társaság dísztermében, a Kossuth utcában találkozhatnak a szerzővel és mindenkivel, és természetesen a könyvvel is mi is ott leszünk, ígérem, és köszönöm, hogy megtiszteltél, Zoltán. Én köszönöm, hogy itt lehettem. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetések látták abból az alkalomból, hogy megjelent a Donkanyar kápolna története képeken, dokumentumokban és levelekben. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra.